az emberi életben olyan pillanatok, amikor valami még azelőtt elér bennünket, hogy lenne időnk gondolni rá vagy elemezni. Mielőtt eldöntenénk, egyetértünk-e vele, hiszünk-e benne vagy jóváhagyjuk-e, már hatást gyakorolt ránk. A karácsony ilyen pillanat. Gondoljunk bele egy pillanatra, hogyan lép be valójában a karácsony az életünkbe. Ritkán kezdődik döntéssel. Nem úgy ébredünk fel egy reggel, hogy azt mondjuk magunknak, ma el fogok kezdeni hinni a karácsonyban. Ehelyett valami sokkal csendesebb történik. Az utcák másként néznek ki. A fény megváltozik. Az üzletek kirakatai korábban kezdenek el világítani az estében. Ismerős zene bukkan fel olyan helyeken, ahol nem számítottunk rá. Még a levegő is másnak tűnhet, nem fizikai, hanem érzelmi értelemben. És mindez attól függetlenül történik, hogy akarjuk-e vagy sem. Lehet, hogy örömmel fogadjuk, ellenállunk neki, nosztalgiát érzünk, irritáltnak érezzük magunkat, vagy éppen semmi különöset nem érzünk, de a semlegesség ritka. A karácsony rendszerint reakciót vált ki. És ez a reakció, még ha negatív is, már önmagában is filozófiailag fontos dolgot árul el. A karácsony nem elsősorban eszmeként vagy hiedelemként ér el bennünket, tapasztalatként. Ezért érződnek sokszor furcsán mellélövőnek a karácsonyról szóló viták. Az emberek arról vitatkoznak, hogy a karácsony túlságosan elüzletiesedette, elveszítette-e vallási jelentését, vagy egyáltalán meg kell-e ünnepelni. Ezek jogos kérdések, de feltételeznek valami alapvetőbbet. Azt, hogy a karácsony hatott már ránk. Még az irritáció is az érintettség egyik formája. Ha a karácsony valóban semmit nem jelentene, nem lenne miért panaszkodnunk rá. Itt lép be a képbe az esztétika. A filozófiában az esztétikát gyakran félreértik, mintha kizárólag a szépséggel, a művészettel vagy az ízléssel foglalkozna. Mélyebb szinten azonban az esztétika sokkal alapvetőbb kérdést tesz fel. Hogyan jelennek meg számunkra a dolgok jelentéssel telítetten, még azelőtt, hogy magyarázni kezdenénk őket? Az esztétika a hangulattal, az atmoszférával, a ritmussal, a tónussal foglalkozik. Azzal, ahogyan a világ érződik, mielőtt elemzés tárgyává válna. Ebben az értelemben a karácsony mindenekelőtt esztétikai jelenség. A francia filozófus Maurice Merleau-Ponty ezt a felismerést egyetlen erőteljes mondatban fogalmazta meg az észlelés fenomenológiájában. A világ nem az, amit gondolok, hanem az, amit megélek. Ez a mondat megtévesztően egyszerű. Merleau-Ponty arra emlékeztet bennünket, hogy nem elméletek vagy értelmezések halmazaként találkozunk először a világgal, hanem testileg, érzékileg, érzelmileg, jóval azelőtt megéljük, hogy megértenénk. A karácsony ehhez a megélt dimenzióhoz tartozik. Mielőtt értelmeznénk, már találkoztunk vele. Mielőtt eldöntenénk, mit gondolunk róla, már benne vagyunk. Vegyünk néhány egyszerű példát. Egy gyertya, amely egy sötét szobában ég, nem magyaráz meg semmit, nem érvel, és mégis megváltoztatja a szoba hangulatát. Egy ismerős dallam, amelyet késő este hallunk, nem mondja meg, miben higgyünk, mégis lelassíthat bennünket, ellágyíthat, vagy hirtelen olyan emlékeket idézhet fel, amelyeket nem akartunk újraélni. Ezek a tapasztalatok nem jelentéktelenek. Formálják azt, ahogyan az időt megéljük, ahogyan másokhoz viszonyulunk, és ahogyan a saját belső világunkat belakjuk. Még azok is, akik tudatosan eltávolodnak a karácsonytól, gyakran tapasztalják, hogy ezek az élmények megmaradnak. Elutasíthatják az értelmezéseket, de az atmoszféra tovább él. Ez nem a racionális kritika kudarca, hanem annak a jele, hogy valami más működik itt. A karácsony nem üzenetként kezdődik, hanem úgy, ahogyan a világ megjelenik. És éppen ezért az esztétikai megközelítés nem felszínes, ellenkezőleg komolyan veszi azt a szintet, ahol a jelentés először belép az emberi életbe. Nem bizonyítás vagy tanítás révén, hanem jelenlét, érzékelés és megosztott tapasztalat útján. Ahhoz, hogy megértsük, miért hat továbbra is a karácsony egymástól nagyon eltérő kulturális, vallási és személyes kontextusokban élő emberekre, meg kell állnunk egy pillanatra, és közelebbről meg kell vizsgálnunk, mit értenek a filozófusok esztétikai tapasztalat alatt. Ez azért fontos, mert e tisztázás nélkül könnyen félreérthetjük, mi is történik valójában akkor, amikor azt mondjuk, hogy a karácsony még mindig jelent valamit számunkra. A hétköznapi nyelvhasználatban az esztétikát gyakran a díszítéssel, az ízléssel vagy a személyes preferenciával azonosítjuk. Olyasmiket mondunk, hogy ez csak ízlés kérdése, vagy szép, de valójában nincs jelentése.
A filozófia azonban egészen más módon közelít az esztétikához. Alapvetően azt a kérdést teszi fel, miként jelenhet meg a jelentés az érzékelésen keresztül, még mielőtt eszmévé, hiedelemmé vagy elméletté válna. A jelentés ilyen felfogása a 18. században jelenik meg Alexander Baumgarten filozófiájában. Baumgarten vezeti be az esztétika fogalmát, amely alatt azt érti, amit érzéki megismerésnek nevez. Ez olyan megértési forma, amely nem elsősorban absztrakt fogalmakon, definíciókon vagy érvelésen keresztül működik, hanem az észlelés, az érzelem és a képzelet révén. Baumgarten maga rendkívül egyszerűen határozza meg az esztétikát, amikor ezt írja: az esztétika az érzéki megismerés tudománya. Ez nem azt jelenti, hogy az érzéki megértés homályos vagy irracionális volna. Azt jelenti, hogy másfajta logika szerint működik. Gyakran megértünk valamit anélkül, hogy világosan el tudnánk magyarázni. Érezzük, hogy valami fontos, hogy súlya vagy jelentősége van, még akkor is, ha ezt az érzést egyelőre nem tudjuk pontos szavakba önteni. Bárki, akit megérintett már zene, táj vagy egy csendes pillanat, jól ismeri ezt a tapasztalatot. A karácsony nagyrészt ezen a szinten működik. Ritkán találkozunk vele először gondolatok vagy tanítások formájában. Sokkal inkább atmoszféraként találkozunk vele. Fényként, hangként, ritmusként, ismétlődésként. Jóval azelőtt, hogy eldöntenénk, mit gondolunk róla, már érezzük, hogy különbözik a hétköznapi időtől. Immanuel Kant segít megérteni, miként lehet ez a fajta tapasztalat jelentéssel teli, anélkül, hogy érveléssé válna. Az ítélő erő kritikájában Kant azt elemzi, mi történik akkor, amikor valamit szépnek tapasztalunk. Olyasmit állít, ami elsőre paradoxnak tűnhet. Az ízlésítélet érzésen alapul, nem megismerésen, mégsem pusztán szubjektív. Amikor azt mondom, ez szép, nem egy tényt írok le a világról, és nem is erkölcsi kötelezettséget fogalmazok meg. De nem is egyszerű személyes preferenciát fejezek ki, mint amikor azt mondom, jobban szeretem a kávét, mint a teát. Kant szerint az esztétikai ítélet magában hordozza azt, amit ő egyetemes közölhetőségre való igénynek nevez. Az ízlésítélet nem megismerő ítélet, mégis igényt tart az egyetemes érvényességre. Kant a 9. paragrafusban kifejti, hogy amikor szépséget tapasztalunk, hallgatólagosan elvárjuk, hogy mások is osztozzanak ebben a tapasztalatban, még ha ténylegesen nem is teszik. Úgy beszélünk, mintha az élmény elvileg megosztható volna. Ez nem azt jelenti, hogy mindenkinek egyet kell értenie. Azt jelenti, hogy az esztétikai tapasztalat a közös érzékenység terét nyitja meg. Ez a gondolat kulcsfontosságú a karácsony megértéséhez. Az emberek mélyen eltérően gondolkodnak arról, mit kellene jelentenie a karácsonynak. Egyesek vallási ünnepként tekintenek rá, mások kulturális hagyományként, megint mások üres, elüzletiesedett rítusként. És mégis nézetkülönbségek ellenére sokan felismernek valami ismerőset, amikor közeledik a karácsony. Egy közös hangulatot, egy közös ritmust, egy közös atmoszférát. Ez a megosztott atmoszféra nem a hiedelmekben való egyetértésen alapul, hanem azon, ahogyan a világ ebben az időszakban megjelenik. A karácsony nem meggyőz minket, nem vitatkozik velünk, nem követeli, hogy elfogadjunk egy állítást. Ehelyett egy bizonyos módját kínálja annak, ahogyan az időt, a teret és a jelenlétet megtapasztaljuk. Ebben az értelemben a karácsony esztétikailag működik, nem doktrinálisan. Ezt még világosabban láthatjuk, ha az esztétikai tapasztalatot két másik jelentésformával állítjuk szembe. A tudományos jelentés a magyarázatra irányul. Azt kérdezi, mi okoz mit, hogyan működnek a dolgok, és az állítások ellenőrizhetők-e. Az erkölcsi jelentés a kötelezettségre irányul. Azt kérdezi, mit kell tennünk, mi helyes és mi helytelen. Az esztétikai jelentés egyikre sem törekszik. Az esztétikai tapasztalat nem mondja meg, mi van, és nem mondja meg, mit kell tennünk. Valami mást tár fel. Azt, hogy miként lehet a világ jelentéssel teli, anélkül, hogy megoldanánk. Ezért olyan ellenálló az esztétikai jelentés. Érveket meg lehet cáfolni. Hiedelmek megváltozhatnak, intézmények elveszíthetik tekintélyüket. De a testileg, közösen és ismétlődően átélt tapasztalatok mélyebb nyomot hagynak. Már jóval azelőtt alakítják valóságérzékünket, hogy álláspontokat kezdenénk védeni.
A karácsony nem azért éli túl a kritikát, mert kibújik alóla, hanem azért, mert nagyrészt azon a szinten működik, ahol a kritika hatóköre korlátozott. Elutasíthatunk egy értelmezést, és mégis hatással lehet ránk egy gyertyafényes szoba. Bírálhatjuk a karácsony kereskedelmi jellegét, és mégis felismerhetünk egy évről évre visszatérő karácsonyi dallamot. Mindez nem kényszerít hitre. Éppen ez a lényeg. Az esztétikai jelentés nem kényszerít, nem követel egyetértést. Figyelemre hív. Tapasztalatot kínál, és szabadon hagy bennünket abban, ahogyan viszonyulunk hozzá, vagy éppen nem viszonyulunk. És ezért a karácsony esztétikai megközelítése nem a komoly kérdések elkerülése. Ellenkezőleg, annak a legmélyebb szintnek a komolyan vétele, ahol a jelentés belép az emberi életbe. Nem bizonyításként, nem tanításként, hanem megélt tapasztalatként, amely csendesen, de kitartóan jelenlétet követel. A karácsony egyik legkönnyebben felismerhető sajátossága a fény. Az utcák, az otthonok, az üzletek kirakatai és a közterek olyan módon kezdenek világítani, amely egyértelműen eltér az év többi részétől. És mégis, ha közelebbről megnézzük, észreveszünk valami fontosat. Ez a fény nem azonos a hétköznapi megvilágítással. Nem arra törekszik, hogy teljesen száműzze a sötétséget. Inkább a sötétségen belül jelenik meg. Ez a különbség első pillantásra csekélynek tűnhet, de filozófiai szempontból jelentős. A modern élet telített mesterséges fénnyel. Folyamatosan megvilágítjuk az utcákat, az irodákat és a képernyőket. A sötétséget problémaként kezeljük, amelyet meg kell oldani. Olyasmiként, mint ami veszéllyel, hatékonyságvesztéssel vagy tudatlansággal társul. Ebben az összefüggésben a fény az ellenőrzés eszközévé válik. Biztosítja a láthatóságot, a produktivitást és az állandó elérhetőséget. A karácsonyi fény másként viselkedik. A gyertyák nem árasztják el a teret. A fényfüzérek nem változtatják nappallá az éjszakát. A lágy fényben derengő ablakok nem tüntetik el a környező sötétséget. Ehelyett a meleg és a láthatóság apró szigeteit hozzák létre az éjszakában. A sötétség nem legyőzetik, hanem elfogadottá válik. Esztétikai szempontból ennek mély jelentősége van. A karácsonyi fény nem ígér uralmat a világ felett. Valami szerényebbet kínál. Tájékozódást. Nem azt üzeni, hogy minden világos, hanem azt, hogy valami mégis látható marad. Ez a szimbolika mély filozófiai gyökerekkel rendelkezik. Az ókortól kezdve a fényt az értelemmel és az érthetőséggel társították. Platón államában a fény központi szerepet játszik a barlang hasonlatban. A nap azt a feltételt jelképezi, amely lehetővé teszi a látást. Platón hangsúlyozza, a nap nem maga a látás, hanem a látás oka. A fény nem helyettesíti a világot, csupán lehetővé teszi, hogy a világ megjelenjen. A nap nem csak a láthatóság forrása, hanem a keletkezésé, a növekedésé és a táplálásé is. Ez a megkülönböztetés gyakran elsikkad. Platónnál a fény nem uralom, hanem lehetővé tétel. Megteremti a látás feltételeit, de nem kényszerít senkit a látásra. A karácsonyi fény hasonló módon működik. Nem erőltet jelentést, nem kényszerít hitre. Olyan feltételeket teremt, amelyek között a jelentés megjelenhet. Egy gyertya nem magyaráz meg semmit, azonban megváltoztatja egy tér hangulatát. Lehetővé tesz bizonyos gesztusokat, a csendet, a figyelmet, a közelséget. A későbbi filozófiai hagyományok tovább mélyítik ezt a belátást. Plotinos az Eneászokban nem agresszív erőként, hanem kiáradásként írja le a fényt. A fény természetes módon árad abból, ami világos. Nem küzd a sötétséggel, egyszerűen ragyog. A sötétség nem rossz, hanem hiány. A fény annak a tevékenysége, ami világos. Ez a gondolat azért fontos, mert lehetővé teszi, hogy a karácsonyi fényt leegyszerűsítő jó-rossz ellentét nélkül értsük meg. A sötétség a karácsonyi esztétikában nem ellenség. Az a háttér, amely előtt a fény egyáltalán láthatóvá válik. A 20. századi filozófus Martin Heidegger ezt az ősi szimbolikát modern filozófiai nyelven értelmezi újra. A műalkotás eredetében Heidegger amellett érvel, hogy az igazság nem elsősorban helyesség kérdése, hanem feltárulás.
Az igazság akkor történik meg, amikor valami nyíltá válik, amikor jelentéssel telítetten mutatkozik meg. Heidegger szerint a művészet az egyik olyan hely, ahol ez bekövetkezik. A műalkotás nem információt közöl. Lehetővé teszi, hogy egy világ megjelenjen. A műalkotás az igazság eredését engedi megtörténni. Ebben az értelemben a karácsonyi fény is felfogható. Nem magyarázza meg a világot és nem oldja meg a problémáit, de lehetővé teszi, hogy a világ rövid időre másként jelenjen meg, kevésbé sietősen, kevésbé ellenségesen, lakhatóbbként. Ezért tűnik a karácsonyi fény gyakran törékenynek. Nem igényel állandóságot. A gyertyák leégnek, a díszeket leszedik, a fény visszahúzódik, de ez az átmenetiség nem gyengeség, hanem az esztétikai logika része. Ebben az összefüggésben a jelentés nem a teljes megvilágításból fakad, hanem az ellentétből. Egyetlen fény azért fontos, mert a sötétség megmarad. Ha minden egyformán világos lenne, semmi sem emelkedne ki. Ennek fontos egzisztenciális vonatkozása van. A modern gondolkodás gyakran teljes átláthatóságot ígér, maradéktalan magyarázatokat, totális megértést. A karácsonyi esztétika csendesen ellenáll ennek az ígéretnek. Azt sugallja, hogy a részleges megértés is elegendő lehet. Hogy nem szükséges mindent világosan látni ahhoz, hogy értelmes életet éljünk. Ez az egyik oka annak, hogy a karácsonyi fény vigasztaló lehet anélkül, hogy naív volna. Nem tagadja a világ sötétségét, nem tesz úgy, mintha a szenvedés, a veszteség vagy a bizonytalanság eltűnt volna. Ehelyett egy kicsi, sérülékeny fényt helyez el ebben a sötétségben. Fenomenológiai szinten, vagyis a megélt tapasztalat szintjén ez a különbség közvetlenül is érzékelhető. Egy erősen kivilágított bevásárlóközpont stimulációt hoz létre, nem reflexiót. Egy gyertyafényes szoba figyelmet teremt, lehetővé teszi a lelassulást. A tevékenység helyett a jelenlétet ösztönzi. Ez nem véletlen. Az esztétikai formák alakítják a viselkedést. A karácsonyi fény arra késztet, hogy lehalkítsuk a hangunkat, közelebb üljünk egymáshoz, megálljunk egy pillanatra. Más viszonyt hoz létre a térhez és az időhöz. Így tekintve a karácsonyi fény nem puszta dekoráció, hanem gesztus. Egy olyan gesztus, amely azt üzeni, a jelentésnek nem kell elárasztónak lennie ahhoz, hogy létezzen. Ez a gesztus azok számára is érthető marad, akik elutasítják a karácsony hagyományos értelmezéseit. Nem szükséges hinni ahhoz, hogy megérezzük a különbséget a rideg megvilágítás és a gyengéd fény között. Elég megtapasztalni. A karácsonyi esztétika így egy nagyon régi filozófiai belátást őriz meg. A jelentés nem mindig olyasmi, amit megragadunk vagy birtoklunk. Néha olyasmi, amit megengedünk, hogy megjelenjen. Talán ezért gyújtanak az emberek évről évre gyertyát az év legsötétebb heteiben. Nem azért, mert azt gondolják, hogy a sötétséget legyőzték, hanem mert érzik, gyakran anélkül, hogy meg tudnák fogalmazni, hogy a sötétségen belüli fény elegendő. Ha a fény a karácsony leginkább látható eleme, akkor a zene talán a legátfogóbb. Akkor is elér bennünket, amikor megpróbáljuk elkerülni. Halljuk az üzletekben, az utcákon, a rádióban, és néha már saját emlékeinkben is, még mielőtt bármiféle külső hang megszólalna. És ez ismét filozófiai jelentőséggel bír. A fénnyel ellentétben a zene nem a teret formálja, hanem az időt. Amikor zenét hallgatunk, nem gyorsíthatjuk fel, vagy lassíthatjuk le tetszés szerint. Legalább ideiglenesen alá kell vetnünk magunkat a ritmusának. A zene pillanatról pillanatra bontakozik ki, és magával sodor bennünket. Éppen ezért a zene mindig is különleges helyet foglalt el a filozófiai gondolkodásban. Arthur Schopenhauer volt az egyik első modern filozófus, aki teljesen komolyan vette a zenét. A Világ mint akarat és képzet című művében amellett érvel, hogy a zene alapvetően különbözik a többi művészettől. A festmények és szobrok a világ dolgait ábrázolják. A zene ezzel szemben nem konkrét dolgokat jelenít meg, mozgást, feszültséget, oldódást fejez ki. Olyan mintázatokat, amelyeket azonnal felismerünk még akkor is, ha fogalmilag nem tudjuk őket leírni. A zene ugyanúgy közvetlen objektivációja és másolata az egész akaratnak, mint maga a világ. Még ha nem is fogadjuk el Schopenhauer metafizikai keretét, meglátása segít megérteni, miért hat ránk a zene ilyen közvetlenül.
A zenének nincs szüksége fordításra, nem várja meg, hogy értelmezzük, mielőtt hatna. Közvetlenül a ritmusérzékünkhöz, az elvárásainkhoz és az időtartam megéléséhez szól. A karácsonyi zene pontosan ezen a szinten működik. Sok karácsonyi dallam zeneileg egyszerű, némelyik ismétlődő. Egyesek számára talán túlságosan is ismerősnek vagy tolakodónak tűnhetnek ezek a dalok. De erejük nem az újdonságban vagy a komplexitásban rejlik, az erejük a felismerésben van. Amikor meghallunk egy ismerős karácsonyi dalt, szinte azonnal felismerjük. Gyakran már az első néhány hang után tudjuk, mi következik. Ez a felismerés nem pusztán intellektuális, testi és érzelmi természetű is. Nem csak a dalt idézzük fel, hanem azt is, hogy más időkben és más helyeken hogyan hallgattuk. Itt válik különösen hasznossá Henri Bergson filozófiája. Az Idő és Szabadság című művében Bergson két radikálisan eltérő időfelfogást különböztet meg. Az egyik az órák és naptárak ideje, amely azonos egységekből áll, mérhető, felosztható és beosztható. A másik az, amit Bergson tartamnak nevez. Az a megélt idő, ahogyan ténylegesen tapasztaljuk. A tartam a múlt folytonos előrehaladása, amely beleharap a jövőbe. A tartam nem elkülönült pillanatok sorozata. Olyan áramlás, amelyben a múlt és a jelen áthatják egymást. A megélt tapasztalatban a múlt nem tűnik el, aktívan jelen marad a jelenben. A karácsonyi zene ezt a megélt időt különös intenzitással aktiválja. Egy ma hallott dal évtizedek visszhangját hordozza. Gyermekkori emlékek, korábbi otthonok, hiányzó emberek, elfeledett érzelmek csendesen visszatérnek a jelen pillanatba. Nem tudatosan hívjuk elő ezeket az emlékeket, maguktól érkeznek. Ez az oka annak, hogy a karácsonyi zene érzelmileg túlterhelő lehet még akkor is, ha zeneileg egyszerű. Ereje nem abban rejlik, amit zeneileg tesz, hanem abban, amit magával hoz. A megélt idő rétegeit gyűjti össze egyetlen auditív tapasztalatba. Ez azt is megmagyarázza, miért válhat a karácsonyi zene néha nyomasztóvá vagy irritálóvá. Mivel megkerüli a tudatos kontrollt, olyan emlékekkel vagy érzelmekkel szembesíthet bennünket, amelyeket inkább elkerülnénk. Ez azonban nem az esztétikai erejének kudarca, éppen ellenkezőleg. Azt jelenti, hogy pontosan azt teszi, amiben a zene a legerősebb. Az értelmezést megelőző szinten formálja a tapasztalatot. A csend legalább ilyen fontos szerepet játszik. A karácsonyt gyakran a zene idejeként írjuk le, de esztétikai ereje legalább annyira a szüneteken, a hang visszahúzódásának pillanatain múlik. A késő esti órák, az elcsendesedett utcák, a havon tompuló zajok, egy gyertyafénnyel megvilágított szoba nyugalma, ezek a pillanatok nem üresek. Figyelemmel telítettek. A csend ebben az értelemben nem a hang hiánya, hanem olyan tér, amelyben a hang, az emlékezet és a jelentés befelé rezonálhat. Filozófiai értelemben a csendet gyakran puszta hiányként értelmezték. Az esztétikai tapasztalat azonban megmutatja, hogy a csend inkább feltétel, mint üresség. Csend nélkül a zene zajjá válik. Szünetek nélkül a ritmus összeomlik. A karácsonyi esztétika erre az egyensúlyra épül. A modern élet ezzel szemben gyakran felszámolja a csendet. Az alapzaj állandó, a képernyők figyelmet követelnek. Az idő kitöltötté, optimalizáltá és elfoglaltá válik. Ebben a közegben a karácsonyi csend szinte nyugtalanítóan hat. És mégis éppen ez a kellemetlenség mutatja meg a jelentőségét. A csend ugyanis lehetővé teszi, hogy az idő lelassuljon anélkül, hogy megállna. Teret ad a reflexió számára anélkül, hogy kikényszerítené azt. Nem kell gondolkodnunk a csendben, elég jelen lennünk benne. Így a karácsonyi hangképek, a zene és a csend együtt átalakítják az idő megélését. Nem szüntetik meg a hétköznapi időt. A határidők továbbra is léteznek, a napirendek visszatérnek, de egy rövid időre az idő sűrűbbnek, rétegzettebbnek, kevésbé lineárisnak tűnik. Ez az időbeli besűrűsödés nem véletlen. Egy mély emberi szükségletnek felel meg, annak az igénynek, hogy az élet több legyen feladatok és átmenetek sorozatánál. A karácsonyi zene és csend arra emlékeztet, hogy az időt nem csak használni, hanem lakni is lehet. És ismét, mindehhez nincs szükség hitre.
Nem kell elfogadnunk egy tanítást ahhoz, hogy megérezzük a különbséget a sietős zaj és az értelmes hang között. Elég figyelni. Ezért marad fenn a karácsonyi zene az elhasználódás, az elüzletiesedés és a kritika ellenére is. Nem azért marad fenn, mert meggyőz, hanem mert magát az időt formálja, és ezáltal az érvelésnél mélyebb szinten ér el bennünket. A karácsonnyal szemben megfogalmazott egyik leggyakoribb kritika az, hogy ismétli önmagát. Ugyanazok a dalok térnek vissza évről évre. Ugyanazok a díszek jelennek meg újra és újra. Ugyanazok a gesztusok ismétlődnek. Sokak számára ez az ismétlődés gyanúsnak, sőt üresnek tűnik. Egy olyan kultúrában, amely nagyra értékeli az újdonságot, az eredetiséget és az állandó változást, az ismétlést könnyen azonosítják a megrekedéssel. Esztétikai és filozófiai szempontból azonban ez az ítélet túlságosan elhamarkodott. Ahhoz, hogy megértsük, miért játszik az ismétlés ilyen központi szerepet a karácsonyban, különbséget kell tennünk a rutin és a rituálé között. A rutin figyelem nélküli ismétlés, olyasmi, amit automatikusan végzünk, anélkül, hogy tudatosítanánk. A rituálé ezzel szemben figyelemmel kísért ismétlés, olyan forma, amely részvételre hív, nem puszta végrehajtásra. A karácsonyi rituálék, a gyertyagyújtás, a fa feldíszítése, az ismerős időpontokban való összegyűlés, bizonyos ételek elkészítése nem egyszerűen a múltból áthagyományozott szokások. Strukturált visszatérések ahhoz, ami már megtörtént, de soha nem pontosan ugyanúgy. Ezt a belátást különös mélységgel dolgozza ki Søren Kierkegaard, dán filozófus rövid, de nagy kihívást jelentő művében, az Ismétlésben. Kierkegaardot az a kérdés foglalkoztatja, hogy egyáltalán lehetséges-e az ismétlés. Első pillantásra az ismétlés lehetetlennek tűnik, mert ami egyszer megtörtént, az a múlthoz tartozik. Hogyan történhetne meg újra? Kierkegaard azt mondja, az ismétlés és az emlékezés ugyanaz a mozgás, csak ellentétes irányban. Válasza tehát finom megkülönböztetésen alapul. Elválasztja egymástól az ismétlést és az emlékezést. Az emlékezés visszafelé tekint. Arra törekszik, hogy visszanyerje azt, ami elveszett. Az ismétlés ezzel szemben előre irányul. Visszahoz valamit a jelenbe új feltételek között. Ezért írja Kierkegaard, hogy az ismétlés és az emlékezés ugyanaz a mozgás, csak ellentétes irányban. A karácsonyi ismétlés pontosan így működik. Nem a múlt pontos újrajátszására törekszik. Minden karácsonyt olyan ember él meg, aki különbözik attól, aki az előző évben volt. A gyermekek idősebbek lesznek, a felnőttek új tapasztalatokat hordoznak, a veszteségek felhalmozódnak, az örömök alakot váltanak. A forma visszatér, de a tapasztalat nem marad ugyanaz. Ezért képes az ismétlés elmélyíteni a jelentést, nem pedig kiüresíteni. Egy ismerős dal, amelyet az élet különböző szakaszaiban hallunk, nem ugyanazt jelenti. Egy rituális étkezés, amelyet veszteség után élünk meg, mást súlyt hordoz, mint ugyanaz az étkezés a bőség idején. A forma ismétlődése teszi láthatóvá ezeket a különbségeket. Hans-Georg Gadamer Igazság és módszer című művében kiegészítő nézőpontot kínál. Gadamer szerint a hagyomány nem olyasmi, amit passzívan öröklünk, és nem is olyasmi, amit kritikai távolságtartással magunk mögött hagyhatunk. A hagyományhoz annyiban tartozunk, amennyiben részt veszünk benne. A hagyomány nem tárgy, amely velünk szemben áll, hanem gyakorlat, amelyet végrehajtunk. Ebből a szempontból a karácsony nem egy rögzített jelentéshalmaz, amely megfejtésre vár. Csak annyiban létezik, amennyiben az emberek továbbra is végrehajtják. Gyertyát gyújtanak, dallamokat ismételnek, együtt jelölik az időt. Ezek nem a múltból megmaradt szimbolikus maradványok. Ezek magának a hagyománynak az anyaga. Ez a részvételi jelleg segít megérteni, miért lehet a karácsonyi ismétlés megnyugtató anélkül, hogy nyomasztó volna. Egy kiszámíthatatlan világban az ismerős formák visszatérése tájékozódást ad. Nem bizonyosságot, hanem folytonosságot. Nem válaszokat, hanem felismerést. A modern élet ezzel szemben gyakran gyanakvással tekint az ismétlésre. Arra ösztönöz bennünket, hogy folyamatosan újra teremtsük önmagunkat, rugalmasak maradjunk, és ne kössön bennünket a múlt. Ennek vitathatatlan előnyei vannak, de ára is van. Az ismétlés nélküli élet töredezetté válhat, ritmus és visszatérés nélkülivé.
A karácsonyi rituálék visszahozzák a ritmust. Az időt nem feladatok sorozataként jelölik, hanem ciklusként, amelynek vannak visszatérési pontjai. Ez nem jelenti azt, hogy az idő naív módon körkörössé válna, az élet tovább halad előre. De bizonyos formák visszatérése lehetővé teszi, hogy elhelyezzük magunkat ebben a mozgásban. Esztétikai szempontból ez döntő jelentőségű. A jelentés nem csak az újdonságból fakad. A felismerésből is fakad. Felismerni valamit annyit tesz, ez a világomhoz tartozik. Ez a felismerés nem zárja ki a változást, éppen ellenkezőleg élesebbé teszi a változás értékelését. Ugyanaz a rituálé megmutathatja, mennyi minden változott. Ki van jelen, ki hiányzik, kik lettünk mi magunk. Ez az oka annak is, hogy a karácsonyi ismétlés fájdalmas lehet. A rituálék láthatóvá teszik a hiányt. Egy üres szék egy ismerős asztalnál hangosabban beszél bármilyen magyarázatnál. De ez a fájdalom nem a rituálé kudarca, mélységének bizonyítéka. A rituálé nem véd meg a veszteségtől. Lehetővé teszi, hogy a veszteséget elismerjük anélkül, hogy a jelentés teljesen feloldódna. Pusztán funkcionális szempontból az ismétlés értelmetlennek tűnhet. Miért tennénk újra és újra ugyanazt, amikor az már megtörtént? Esztétikai és egzisztenciális szempontból az ismétlés tökéletesen érthető. Lehetővé teszi, hogy az életet többnek tapasztaljuk egymástól elszigetelt pillanatok sorozatánál. A karácsonyi ismétlés így valami csendesen radikális dolgot tesz. Azt állítja, hogy a jelentés túléli a visszatérést, hogy az ismerősség nem azonos az ürességgel, hogy a folytonosság nem a szabadság ellentéte. És ismét, mindehez nincs szükség hitre. Nem kell elfogadnunk egy tanítást ahhoz, hogy megérezzük a különbséget rutin és rituálé között. Elég észrevenni, hogy egy ismétlést mechanikusan hajtunk-e végre, vagy figyelemmel lakunk be. A karácsony a második válaszra hív. A karácsonyi esztétika egyik legszembetűnőbb, ugyanakkor leginkább figyelmen kívül hagyott vonása a sérülékenység központi szerepe. Képi világának középpontjában nem erőt, győzelmet vagy uralmat találunk, hanem egy gyermeket, amely kicsi, függ másoktól és kiszolgáltatott. Modern szemszögből ez szokatlan. A kortárs kultúra hajlamos az autonómiát, a hatékonyságot és az ellenőrzést ünnepelni. Azt csodáljuk, ami erős, gyors, produktív és sikeres. A sérülékenység ezzel szemben gyakran problémaként jelenik meg, amelyet meg kell oldani, vagy gyengeségként, amelyet el kell rejteni. A karácsonyi esztétika egészen más irányt javasol. A gyermek a karácsonyi képiség középpontjában nem teljesítményt jelképez, hanem kezdetet. És a kezdet filozófiai értelemben mindig törékeny. Minden kezdet bizonytalan, minden kezdet gondoskodásra szorul. Hannah Arendt filozófiája segít megérteni, miért bír ez ilyen mély jelentőséggel. Az Emberi állapot című művében Arendt bevezeti a natalitás fogalmát. A natalitás arra a tényre utal, hogy az emberek megszületnek, és hogy minden egyes születés valami radikálisan újat hoz a világba. Arendt számára ez a kezdeni tudás az emberi szabadság legmélyebb forrása. Az a csoda, amely megmenti a világot, végső soron a natalitás ténye. Arendt szerint a csoda, amely megmenti a világot, az, hogy az újrakezdés mindig lehetséges. Ez nem szentimentális állítás, hanem filozófiai. Egy olyan világ, amelyben semmi valóban új nem kezdődhetne el, egy zárt világ volna, egy remény nélküli világ. A karácsonyi esztétika ezt a kezdetet állítja középpontba. Nem diadalmas eseményként, hanem csendes tényként. Egy gyermek nem hatalommal jelenti be magát, csendben jelenik meg, védelemre, melegségre és figyelemre szorulva. Esztétikai szempontból ez radikális választás. Azt sugallja, hogy a jelentés nem elsősorban abban jelenik meg, ami ural vagy elsöprő erejű, hanem abban, ami megsérülhet, abban, ami gondoskodást igényel. Ez a sérülékenységre irányuló figyelem nem korlátozódik a vallási szimbolikára. Még a világi ünneplésben is a karácsonyi képek gyakran a kicsinséget hangsúlyozzák. Szerény fényeket a vakító ragyogás helyett, csendes jeleneteket a látványosság helyett, intimitást a monumentalitás helyett. A lépték tudatosan emberi marad. Ez azért fontos, mert a lépték alakítja a tapasztalatot. A monumentalitás lenyűgöz.
Az intimitás figyelemre hív. A karácsonyi esztétika ez utóbbit részesíti előnyben. Emmanuel Levinas filozófiája más irányból mélyíti el ezt a belátást. A totalitás és végtelenben Levinas amellett érvel, hogy a másik arca kötelezettség alá helyez bennünket. A másik sérülékenysége nem olyasmi, amit semlegesen szemlélünk. Megszólít bennünket, választ követel tőlünk. Levinas nem esztétikai nyelven beszél, de gondolatainak esztétikai következményei vannak. Amikor sérülékenységgel találkozunk, különösen egy gyermek sérülékenységével, nem maradhatunk közömbösek erőfeszítés nélkül. Valami bennünk megszólítódik. A karácsonyi esztétika ezt az alapvető emberi fogékonyságot használja fel. Nem parancsolja meg, nem moralizálja, egyszerűen bemutatja a sérülékenységet és hagyja, hogy az megszólaljon. Ez az egyik oka annak, hogy a karácsony érzelmileg megterhelőnek tűnhet. A sérülékenység nem csak a gondoskodásnak nyit teret, hanem az emlékezetnek és a veszteségnek is. Eszünkbe juttatja azokat, akikről gondoskodtunk, és azokat, akik gondoskodtak rólunk. Emlékeztet arra, mennyire függők voltunk egykor, és mennyire függők lehetnek ma mások. Esztétikai szempontból ez a kitárulkozás nem hiba. A mélység forrása. Az a jelentés, amely soha nem kockáztatja a sérülékenységet, felszínes marad. A modern kultúra gyakran megpróbálja felszámolni a sérülékenységet azáltal, hogy mindent teljesítményé átalakít. Olyan képeket szerkeztünk magunkról, amelyek kompetensnek, sikeresnek és önellátónak mutatnak bennünket. A karácsonyi esztétika ellenáll ennek a logikának. Megengedi, hogy a függőség szégyen nélkül megjelenjen. Ez az ellenállás finom. Nem érvelés vagy kritika formáját ölti, hanem a bemutatásét. Egyszerűen egy másik képet tár elénk arról, mi számít. Ez a kép pedig azok számára is érthető marad, akik elutasítják a teológiai értelmezéseket. Nem kell hinni ahhoz, hogy felismerjük, a kezdetek törékenyek, a gondoskodás szükséges, és a sérülékenység nem azonos a gyengeséggel. Sőt, azt is mondhatnánk, hogy a karácsonyi esztétika megőriz egy olyan igazságot, amelyet a modern élet hajlamos elfelejteni. Az erő és a sérülékenység nem ellentétei egymásnak. Minden valódi erő gondoskodást feltételez, és minden kezdet kitettséget. Ezért nem hősök állnak a karácsony középpontjában, hanem a létezés hétköznapi csodája maga. Az a tény, hogy egyáltalán elkezdődhet valami. Esztétikai értelemben ez a kezdetre irányuló figyelem megnyugtató hatású. Eltereli a figyelmet a kimenetelektől és teljesítményektől, és visszavezeti a jelenléthez. Arra emlékeztet, hogy az élet nem csak abból áll, amit véghez viszünk, hanem abból is, amit fent tudunk tartani. És ez az emlékezés ismét nem tanításként érkezik, hanem képként, gesztusként, atmoszféraként. Nem kér tőlünk mást, csak figyelmet. Talán ezért marad olyan kitartó a gyermek képe még egy varástalanított korban is. Olyasmire szólít meg bennünket, ami a hitet megelőzi. Alapvető viszonyunkra a kezdethez, a gondoskodáshoz, és ahhoz a törékeny tényhez, hogy valami új egyáltalán megjelenhet a világban. Az egyik oka annak, hogy a karácsony sok modern érzékenység számára kényelmetlennek hat, nem elsősorban vallási háttere vagy elüzletiesedése, hanem őszintesége. A karácsony nehezen viseli el az iróniát. Olyan képeket, hangokat és gesztusokat kínál, amelyek azt kérik, hogy komolyan vegyük őket. Nem intellektuálisan, hanem érzelmileg. A modern kultúra gyakran az iróniát tekinti védekezési formának. Az irónia távolságot teremt. Lehetővé teszi, hogy kapcsolatba lépjünk valamivel anélkül, hogy teljesen elköteleződnénk mellette. Élvezhetünk valamit úgy, hogy közben megóvjuk magunkat a csalódástól. Ha valami nem érint meg bennünket, mindig mondhatjuk, valójában soha nem vettük komolyan. A karácsony ellenáll ennek a magatartásnak. A gyertyák, a lágy fények, az ismerős dallamok és az ismétlődő rituálék könnyen szentimentálisnak tűnhetnek. Kiteszik magukat a gúnynak. Naívnak hathatnak egy olyan világban, amely büszke a kritikai tudatosságra, és mégis sérülékenység ellenére fennmaradnak. Theodor Adorno filozófus mélyen gyanakvó volt azzal szemben, amit gicsnek nevezett. Olyan művészet, amely kész érzelmeket kínál fel valódi tapasztalat nélkül. Esztétikai elméletében Adorno a hamis kiengesztelődés ellen figyelmeztet, az olyan formák ellen, amelyek úgy tesznek, mintha a világ jobb volna, mint amilyen valójában.
Ugyanakkor valamihez ugyanolyan határozottan ragaszkodik. Az igazi művészet ellenáll egy olyan világnak, amelyet teljes egészében a számítás és a hasznosság ural. A művészet a társadalom társadalmi ellentéte. Legjobb esetben a karácsonyi esztétika is ebben az ellenálló értelemben működik. Nem tagadja a szenvedést, az igazságtalanságot vagy a veszteséget, nem tesz úgy, mintha a világ megváltást nyert volna, de nem engedi, hogy a világ pusztán a hasznosságra, a produktivitásra vagy a hatékonyságra redukálódjon. Ezért a karácsonyi esztétika által való megérintődés nem naivitás, kitárulkozás. Annak elfogadása, hogy valami számíthat, és hogy ez a jelentés nem feltétlenül ellenőrizhető vagy irányítható. Ez a kockázat az, amit az irónia elkerül. És pontosan ez az, amit a karácsony vállal. Ahhoz, hogy megértsük, miért marad fenn a karácsony, figyelembe kell vennünk azt a világot is, amelyben megjelenik. A modern életet a gyorsaság, a töredezettség és az állandó értékelés jellemzi. Az idő mérhetővé, optimalizáltá és kitöltötté válik. A terek a hatékonyság szolgálatában állnak. A figyelmet folyamatosan igénybe veszik. Egy ilyen világban a közösen megélt esztétikai tájékozódási pontok ritkává válnak. Max Weber szociológus a varástalanodott világ kifejezéssel írta le a modernitást olyan világként, amelyben a jelentés többé nem adott, hanem előállítandó. A hagyományok nem hordoznak többé automatikus tekintélyt. A szimbólumok nem szólnak egyetlen hangon. Ebben az összefüggésben a karácsony ideiglenes esztétikai menedékként működik. Rövid időre más ritmusok válnak megengedetté, a lassúság elfogadottá válik, az ismerősséget nem utasítják el azonnal, mint megrekedést. A csend, a fény és az ismétlés indoklás nélkül is jelentéssel bírhat. Fontos hangsúlyozni, ez a menedék nem ideológiai. A karácsonyi esztétika nem követel egyetértést. Az emberek nagyon különböző módokon értelmezhetik azt, amit tapasztalnak, vagy akár egyáltalán nem elemzik, és mégis ugyanabban az érzéki világban lehetnek jelen. Ez pontosan az, amit Kant az esztétikai ítélet közölhetőségének nevezett. Az esztétikai tapasztalat közös érzést hoz létre anélkül, hogy közös hitre kényszerítene. Lehetővé teszi az értelmes együttlétezést fogalmi konszenzus nélkül. Egy polarizált világban ez nem elhanyagolható. Az élet előre haladtával a karácsony gyakran megváltoztatja jellegét. Ami egykor magától értetődőnek tűnt, ma már örömöt és szomorúságot egyszerre hordozhat. Az ismerős rituálék felidézik azok emlékét, akik már nincsenek jelen. A hiány tapinthatóvá válik. Az esztétikai tapasztalat különösen alkalmas komplexitás hordozására. Az érveléssel vagy magyarázattal ellentétben nem igényel feloldást. Megengedi az ellentétes érzelmek együttélését. A karácsonyi esztétika telített az emlékezettel. A zene korábbi ételeket idéz fel, az ismétlés láthatóvá teszi az irányt, a csend ott szólal meg, ahol a szavak kudarcot vallanának. Bergson tartalomfogalma segít megérteni, miért történik ez. A múlt nem olyasmi, amit magunk mögött hagyunk. Aktívan jelen marad a jelenben. Karácsonykor ez az összefonódás különösen sűrűvé válik. Ezért lehet a karácsony fájdalmas anélkül, hogy értelmetlenné válna. Nem boldogságot ígér, hanem jelentőséget. Lehetővé teszi, hogy a veszteséget megéljük anélkül, hogy a jelentés teljes egészében feloldódna. Ebben az értelemben a karácsony nem úgy vigasztal, hogy eltörli a fájdalmat, hanem úgy, hogy helyet ad neki egy jelentéssel bíró egészben. Most visszatérhetünk ahhoz a kérdéshez, amellyel elindultunk. Miért érint meg bennünket még mindig a karácsony? Azért érint meg, mert az esztétikai tapasztalat szintjén működik. Az érzékeket szólítja meg az értelem előtt. Jelentést hoz létre anélkül, hogy hitet követelne. Összegyűjt embereket anélkül, hogy egyetértést kényszerítene ki. Nem magyarázza meg a világot, nem váltja meg, de lehetővé teszi, hogy a világ, ha csak rövid időre is, olyan helyként jelenjen meg, ahol a fény létezhet a sötétségen belül, ahol az idő lelassulhat, ahol az ismétlés elmélyíthet, nem pedig kiüresíthet, és ahol a sérülékenységet nem azonosítják a gyengeséggel. Egy olyan korban, amely gyakran úgy tekint a jelentésre, mint amit folyamatosan elő kell állítanunk, megvédenünk vagy igazolnunk, a karácsony valami halkabbat kínál. Megengedi, hogy a jelentéssel találkozzunk. És talán ez elegendő. Nem azért, mert minden kérdésre választad, hanem azért, mert
ha csak egy pillanatra is, megváltoztatja azt, ahogyan a világ megjelenik. És évről évre ez az apró változás még mindig megérdemli, hogy észrevegyük. Boldog karácsony!